4. 4. 4. U školi. Az iskolában. Az iskolában. Gdje smo mi? Hol vagyunk? Hol vagyunk? Mi smo u školi. Mi az iskolában vagyunk. Mi az iskolában vagyunk. Imamo nastavu. Nekünk oktatásunk van. Nekünk oktatásunk van. Ovo su učenici. Ezek a tanulók. Ezek a tanulók. Ovo je učiteljica. Ez a tanárnő. Ez a tanárnő. Ovo je razred. Ez az osztály. Ez az osztály. Što radimo? Mit csinálunk? Mit csinálunk? Učimo. Tanulunk. Tanulunk. Učimo jezik. Tanulunk egy nyelvet. Tanulunk egy nyelvet. Učim engleski. Én angolul tanulok. Én angolul tanulok. Učiš španjolski. Te spanyolul tanulsz. Te spanyolul tanulsz. On uči njemački. Ő németül tanul. Ő németül tanul. Učimo francuski. Mi franciául tanulunk. Mi franciául tanulunk. Učite talijanski. Ti olaszul tanultok. Ti olaszul tanultok. Oni uče ruski. Ők oroszul tanulnak. Ők oroszul tanulnak. Učiti jezike je interesantno. Nyelveket tanulni érdekes. Nyelveket tanulni érdekes. Želimo razumjeti ljude. Meg akarjuk érteni az embereket. Meg akarjuk érteni az embereket. Želimo razgovarati s ljudima. Mi beszélni akarunk az emberekkel. Mi beszélni akarunk az emberekkel.